Sziasztok! Folytatom a mai nap is az ázsiai kalandozásaimat, méghozzá a szezámmagos, mézes, csípős csirkecsíkokkal. A különleges alapanyagokat már a múltkor beszereztem az Ázsia Centerben. Nézd, Kubi, van nyugati szárny, van keleti szárny, és van a szezámmagos csirkeszárny. Na, ehhez veszünk meg most az alapanyagokat. Gyere! Rizs. Azt a mennyi fajta rizs. Na, várjunk. Ez az. Basmati. Meg hát ugye chili. Egy kis lime. Mik vannak még itt? Hát ilyenkor egyébként felvásárolnám az egész boltot, de hát most koncentrálok inkább csak a receptre. Keményítő, ami szintén sok ilyen ételnek az alapja, vagy sűrítő eleme. Na most ebből itt aztán ilyen széles választék van. Chili pasta, nagyon jó. Az is kell, mert ugye van chili szósz, meg a chili pasta, és ez egy nagyon jó például az ilyen ragúkba, mártásokba. Ez is isteni. Jó. Nagyon fontos, hogyha bőzsírban sütünk, akkor ezzel a típusú kiszedővel lehet a legjobban dolgozni, és ezt tényleg mindenkinek ajánlom a figyelmébe. És egy szerencsesüti. Szerencsesütiből is mindig szoktam választani egyet. Hát szerintem a mai nap is meg fogom nézni, hogy vajon milyen kis szöveg található benne, majd a főzés végén. Jó, addig is elsőként a rizssel kell kezdeni, pontosan azért, mert körülbelül a főzési ideje ez egy jó 12-15 perc, és mivel egy nagyon illatos, nagyon finom basmati rizsről van szó, ezért különleges bánásmódot kap. És mi lesz az? Hát én fogom megfőzni. Hát az illatos rizseket mindig úgy érdemes előkészíteni, hogy meg kell mosni. A basmatiról ugye szemmel is jól lehet látni, hogy vékony, hosszúkás szemű rizsről van szó, ami, hogyha így beleszagolunk, akkor már van egy kellemes illata, de főzés közben és főzés után nagyon illatos tud lenni. Jó, viszont nagyon fontos, hogy ezeket előcsalogassuk, először is mossuk meg. Mosás után mehet a már forró sós vízbe, és itt fogom főzni körülbelül 10-12 percet. Először is az újnyi vastag csíkokra fölvágott csirkemelfilét fogom, és sóval és borssal ízesítem. Így. Egyszer. Ezt követően veszek egy olyan edényt, amiben teszek körülbelül egy olyan 5 evőkanálnyi hideg vizet. Így. Ebbe beleteszem a csirkét, és hozzáadok 2 evőkanál kukorica keményítőt. Így. És az egészet egy kanál segítségével jól elkeverem, majd állni hagyom. Tehát, hogyha így összekeveritek, mondom, a vízzel, a keményítővel, a sóval, a borssal, és átforgatjátok, akkor egy ilyen állagú csirkemell csíkot fogtok kapni, ami szinte egy picit így nyúlik is és ragacsos. Ez azért jó, mert könnyen rá tud tapadni majd az a tészta, amit ugye most fogok elkészíteni. Eddig ez ott pihen. A tészta hasonló, mint a palacsinta tészta, csak az a különbséggel, hogy teszek bele egy kis burgonya keményítőt is. Jó, tehát kb. 1 evőkanál keményítő, olyan, hát mennyi, 6-7 evőkanál liszt, 2 tojás, és egy pici víz. Ezt jól össze kell dolgozni, és kész van. Na, mint azt láthattátok, hozzátettem még egy kis étolajat is, és pontosan csak annyi vizet, hogy ilyen sűrű, de azért mégis egy ilyen nyúlósabb állagú, bevonóképes massza legyen, vagy szósz, azért, hogy rá tudjon tényleg tapadni a csirkére. Na, akkor készen van a szósz, vagy a massza, készen van a csirke, így, úgyhogy akkor jöhet a sütés. Időközben az olajat felhevítettem, és a rizst leszűrtem.
Nézzétek, ilyenkor jön az illat, ami aztán fogma tart. Na hát ezért is érdemes beszerezni ezeket az alapanyagokat. Na de fedő vissza, mert még hagy pihenjen. Így a tálalásig, az olaj jó meleg, és akkor most jön a lényeg. Na itt lehet elrontani. Tehát nézzétek csak, a csirkemell, ami belett ugye ebbe a keményítős pácba, idézőjelbe téve, annak ilyen állagúnak kell lennie. Tehát egy ilyen kis fehér nyálkás cucc kell, hogy rajta legyen. Erre nagyon jól föltapad az a palacsintamassza, amit készítettem, nézzétek meg, ez meg ilyen állagú, és hogyha ezt így belemerítem, akkor nagyon jól föltapad. Így, és az egész rajta marad. Kicsi le fog jönni, kicsi le fog jönni, de a nagy része rajta marad, és ebből lesz finom bunda. Így. Na, miután kisültek a csíkok, jöhet a szósz. Viszont a szósznál ugye kétfajta variáció van. Sokan kedvelik ezt a kész chili szószt, de én megmutatom inkább azt a szószt, amit otthon érdemes összeállítani, pláne akkor, hogyha beszereztük hozzá megfelelő alapanyagokat, mert egy, olcsóbb és sokkal finomabb. Na, mi kell hozzá? Chili. Chiliből nem sok, csupán 3-4 darab, amit viszont ki kell magozni. Jó? Utána a magozást követően apró darabokra vágni. Ezt megtehetném, tehát tehetnék bele mondjuk egy kanál erős pistát is, de most direkt chilit használok, mert egy volt bőve, 2 pedig sokkal másképp fog, tehát a csípőssége teljesen más lesz. Sokkal ízletesebb és finomabb, viszont nem a paprikával kezdünk, hanem a barna cukorral. Jöhet bele a serpenyő aljába, tettem a kis olajat, és akkor erre kb. 2 evőkanálnyit, erre öntöttem rá, hát egy olyan jó 3-4 evőkanálnyi barna cukrot, és hagyom, hogy egy picit elkaramellizálódjon, addig kibontom ezt a pasztát, amit már egyszer megmutattam nektek, ez is ázsiacenteres, és nagyon kellemes, nagyon finom íze van, és ezzel egyszerűen brutális lesz ez a szósz. Nagyon finom. Nem azért lesz brutális, mert cheap, hanem mert nagyon kellemes ízvilága van. És pontosan ezek azok az alapanyagok, amik csak itt találhatók meg, és egyébként az árérték arányt nézzük, az is nagyon jó, mert például ezt tudjátok mennyi máshol? 2-szer ennyi. És a chili paprika tudjátok mennyi máshol? Hát pont, hogy 3-szor ennyi, mint az Ázsia Centerben. És a basmati rizs, hát mondjuk ez pont ugyanannyi, de egyébként jó. Jó, hát el akartam sütni ezt a klasszikus poént. Na, most már barnul a cukor, úgyhogy jöhet hozzá a méz. Jöhet hozzá a chili, így, csak éppen, hogy egy picit meg kell, hogy kapja, és egyből egy jó nagy adag ilyen chili pasztát még hozzányomunk, így. Hát kb. Egy púpos evőkanál. Ez az. Ne lélekezzétek be, jöhet a víz, és ezt most összefőzöm. Szóval amikor már ilyen sűrű, akkor kell bele az utolsó hozzával a szezámmag, illetve egy pár csepp lime. Jó? Hogy azért ebbe is legyen egy kis sav, jobban kihozza a cukrot. Ez az. Elkavarás. És akkor jöhet bele a szezámmag. Na hát abból hát legalább egy olyan 3-4 evőkanálnyi. És ez az. Na és ezt is jól átrotyogtatjátok. Így. Ha nincsen lime levünk, akkor egyébként egy nagyon pici kis ecet is jó, legyen inkább alma, vagy ételeszet. Csak az a baj, hogy ezzel a vaggyal van a probléma. Tehát akkor adódik majd a probléma, amikor az alapanyagokat kicseréljük, vagy helyettesítjük. Tehát például az almaecetet helyettesítjük ételecettel, sima háztartási 10%-os ételecettel, akkor nem lesz az az ízvilág, és nem lesz olyan jó. Ezért mondom azt, hogy érdemes akkor felkerekedni, elmenni
összeválogatni ezeket a dolgokat. Erre az Ázsia Center egy kiváló hely, tágas nagy belsővel, és akkor tudunk, amikor kedvünk szottyan, elő tudjuk venni a konyhaszekrényből, és már tudunk is főzni. Na és akkor most a kedvenc, ugye itt vannak a sütött csirkemecsikok, és most jönnek bele a szószba. Így. Na nézzétek meg, ez az az állag. Tehát ilyennek kell lenni. Ilyen, hát csúnya szóval taknyosnak, de tényleg ez adja vissza a legjobban, hogy olyan nyúlós, mázgós, olyan cupákos, és ami nagyon fontos, most ide teszem a vágódeszkára, a közepe is nagyon fontos, hogy milyen a csirke, meg pláne ennek a bundának a vastagsága. Nem lehet túl vastag, mert ha túl vastag, akkor elviszi az egészet. Nézzétek meg, ilyen szép, vékony bundája van, de ugyanakkor beissza ezt a szezámos szószt, és ettől lesz valami fantasztikus ízű ez az étel, és jobb is, mint a kínai büfében. Na, tálalás, az is egy nagyon jó dolog. Tányér, jöhet a rizs, ugye, amit már itt dédelgettem. Ó, ez az. Micsoda állag, nézzétek? Pergős, illatos, és nagyon jó passzol ehhez az ételhez. Úgyhogy jöhet ki ide, egy jó nagy adag rizssel, így szépen elrendezitek. Ezt nézzétek. Oh. Nyúlik, szaftos, illatos, szamatos, még itt van egy ilyen nagy is. Oh. Hát nem is tudom, hányat tegyek rá, mert bármennyit rárakok, tudom, hogy el fog fogyni. Ez a gyerekek egyik nagy kedvence, és azért imádom, mert akkor mindig azt mondják, hogy apa, nehogy rendeld, csináld meg. De tényleg jobb. Így. Hát még egy utolsó, csak a dísz miatt, hogy ide a tetejébe legyen egy még a legszaftosabb darab. Ja. Remélem, ezt a receptemet is el fogjátok készíteni, ki fogjátok próbálni, de csak úgy, hogy nem helyettesítetek semmit semmivel, hanem elmentek, megveszitek hozzá a hozzávalókat, és kipróbáljátok a család örömére is. Már csak egy dolog maradt hátra, a szerencsés sütit kibontani. Na, vajon mi lesz benne? Azt írja, hogy olvasom, a héten minden követőd kipróbálja majd a receptjeidet. Hát így legyen, még meg is jósolták a sínai sütibe. Sziasztok!